A tökön bemutatja Legendák. A stúdióban Szemöldök Richárd és Turha Amélia. Üdvözöljük kedves nézőinket a tökönben! Ma esti műsorunk Halloween-i külön kiadásában valós Halloween legendákat mutatunk be. Kedves Turha kolléga, elnézést kérünk, inkább én vezetem be az elsőt. Kezdjük mindjárt a gyilkos papok legendájánál. A gyilkos papok minden este megölnek egy embert, pontban éjfélkor, egy áldozatot. Következő legendánk a rejtélyes gardrób legendája. Mostanában egyre több ember tűnik el, egyre több személy egy gardrób mellett. Senki nem érti, hogy, és senki nem tudja meg. Apamat is beszívta, meg anyalmat is, meg ükapalmat is, meg anyalmat is, meg dédanyalmat is, meg a te keresztapadat. Bár benne nem vagyok biztos. Találkoztam mostanában vele? Inkább térjünk rá a legendára. Mind eldugult ez a nyomorult parszívó! Adásban vagytok. Turha, elnézést kérünk kedves nézőinktől, azonnal folytatjuk műsorunkat. Szóval, akkor a következő legenda az a agy alatti mumus legendája, akit most néven úgy is lehet ismerni, hogy a Kokó. Kókó. Az kezéli harkanyalanyosan. Szóval ez olyan dolog, ami az agy alatt van, és akkor a kezével, a sötét kezével kinyúl, igen, és ott fekszik a áldozat, az ott agyban, igen, és teljesen védtelen, és ott van a Kokó, igen. Kókó. Következzék!
Studi legendája. Egy vérszívó férfi, aki nem elég, hogy emberi vérrel táplálkozik, ráadásnak még ártatlan férfiakat és nőket csábít el, és szívja a vérét. Richard adás. Turha, kelj fel, Turha, jöjjön, kérem. Következő legendánk a fej nélküli zenész legendája. Egy zenész, mely még fej nélkül is hatalmas sikereket ért el. Most következik a premierje, melynek hatalmas sikerei vannak. A következő legendánk pedig Turha, Jutka, adja ide azt a kapcsolót! Adja ide, kérem, de azonnal! Adja ide! Szóval, mint mondtam, a következő legendánk a titokzatos csukjás legendája. De vajon ki rejtőzhet a csukja alatt? Ez egy rejtély, mely lehet, hogy örökre titok marad.
Következő legendánk a híres Halloween-es kísértet bosszúja. Egy kísértet, mely nem több, mint egy Halloween. Bosszúra szomjazik. A mai napig vissza akarja fizetni az életében rajta okozott sérelmeket. Turha kolléga, kérem, mit művel mégis? Idióta. Jól van, gyerekek, szünet. Jaj, de jó, végre felhívhatom anyám. Szia, anyu. Igen, igen. Nagyon szeretlek én is. Ne beszélj nekem ilyenekről. Tudod, hogy nem szeretem azt a gyógyszert szedni. Még fáj a hasam, de már nem jön anyu. Igen, igen. Tudom. Tecskés! Hívjad a kardost! És most következzék a rejtés pszichopata művészek legendája, amely az utolsó legenda. Richard? Szóval, a nyilvánosság előtt csupán művészek, és nem is sejtik róluk, hogy a valóságban gyilkos pszichopaták. Vegyük például Mozartot, aki tea délutánokon öl. Vagy például Pavarotti, aki a hasával ijeszgeti a gyermekeket. És végezetül itt van Paganini, aki feltámadt. Assé. Ma estére búcsúzunk kedves nézőinktől. Köszönjük a mai figyelmüket. Nekem elegem barátban idiótákkal vagyok körülvéve.